sikerére való tapintattal itt a folytatásfilm. Vajon mi történt Lackó Mackóval, miután elpusztult? A válaszrész címe a Döglött Mackó. Írta a világhírű Dobodri, ez egy népmese. Fényképezte Malehó Malacka. Zene, Diafilm Y Szerenád. Érdekes megfigyelni, ahogy a medve hiányzik. Jó izgulás! Egyszer volt, hó nem volt, egy baromfi udvarba, ért egyszer egy döglött mackó. Ez a döglött mackó addig feküdt a napon, amíg leződült. A két tyúk mozdulatlanul kivárta a folyamatot. A haszna vehetetlen mackóval Peti kizárólag ravatalosdit tudott játszani. Anyukájuk véletlenül rájuk nyitott, de azonnal exhumálta magát. Délutánonként a szürkefülű kutyóval hullaszállítócskáztak, a mackó tudta nélkül. Legyél ma aktívabb! Legalább hörögjél! Pattogott a kutya, de a barátja meg volt termedve. Ez alatt a mackó melle kiszörösödött. A kutya kínjába halott látóhoz vitte a mocstetemet, aki látta, hogy az állat meg van dögölve. A maci 5. halottak napjára hullahopp karikát kapott Petiéktől. A férfias nagymama rossz szemmel nézte az egészet. A gumilábú gyerekek haláltáncot jártak a löttyet lanyha döggel. Elegünk van, hogy mindig döglött vagy. Menjél Oszlóba! Küldték el az élő állatok az egykedvű maci hullát. A Döglött Mackó Kunec Filma néven kezdett új életet a Mennyországba. Jó pihenést kívánunk!